Sziasztok! Itt vagyok nyáron az első körmözös videóval. Őszintén ezeket már kicsit kifestegettem. Tudom miért, de őszintén nem tudom, hogy mi legyen a koncepció. Úgyhogy csak annyit tudok, hogy kék. Más nem. Úgyhogy nem tudom, ebből mi van még kisülni, de meglátjuk. Tartsatok velem! Most először 2 fogok felkelni, és majd indítok stoppert. Ez 1 perc szállalometileg ez így megszáll a indító alatt. És ezt a kéket így konkrét alulra akarom felkelni, hogy tudjátok, ilyen nagyon kicsi csás legyen. És ezt meg felülre. Ja. Akarok meg valamilyen kis szuki mintát is, de még nem tudom, milyen legyen. Megkentem a körmeimet kékre. Egyelőre nem tetszik. Igen. Amúgy ez DMS. És valakit érdekelne. Igen, nem tudom, milyen márkás őszintén. Őszintén eddig furán néz ki. Már őszintén kimegyek a teraszon, és én nagy okos látom, hogy azt nem, az aki nem szállított. És már megbántam. Azt megvárjuk, hogy megszáradjon. És akkor szerintem elkezdek valamilyen kis virágos mintát. Ez jól hangzik. Az először sötétik, amit használtam, az mojrás. Ezzel 2 fogom a virágot használni. Ez is DMS, és ez nélites, tehát actionos vagy akcionás, hogy mondja. És ez Bubblegum 426. És ja, van egy ilyen random hülyeségem, ami nem is körmös cucc, de nem használom semmire, úgyhogy először fogom, és így bepöttyözgetem. Mert jól hangzik. Aztán megnézzük, hogy mi sül ki belőle. Hát, hogy tök hülyesség lesz. Szintén itt tartok. Hát nem vagyok rá büszke. De olyan rossz, hát magamhoz képest ez perfecto. Jó. És vagyok a pöttyözéssel. Nekem ami esküdi tetszik így egyelőre. Nem tudom. Nekem ebből még hiányzik valami. Nem tudom mi. Még hiányzik. Csillogás. Úgyhogy szerintem keresek gyors egy jó csillogósat. Nem tudom, hogy itt hol van normális csillogós. Viszont. De mindegy, keressek valamilyet. Arra gondoltam, hogy ez elég átlátszós sárgás fehérecske. De most itt mutatnám, nagyon átlátszó. És így csinálnak valamilyen kis random kis cuccokat. Mert megcsináljuk. Ez egy kicsit tutoriálnak menne, de szerintem ezekben a mondatokban senki nem tudja megérteni, hogy mit mondok, és mit akarok, de nem baj. Na, elkészítem a szakennek az elkészítésével, hogy ez nélites, tehát actionos, akcionás. Nem tudom, ezek most magánmárkák, vagy mi a lótúró, de mindegy. Én nem sületem bele ilyeneket, mert nem látszik. Amerikán látszik. Nyilvánvalóan, de szerintem remélem ezt kiből meg így fehéredni, meg ilyenek, de mindenek előtt gyors felteszek egy fedőlakot. Amúgy most ezek úgy tetszenek őszintén. És ez aki már régótában nézi, már régebb óta nézi ezt a videót csatornámat, akkor azt tudja, hogy mindig ezt szoktam használni, mert ez amúgy nagyon jó. Úgyhogy ez az árnyalat elég retkes a tartalja, de végülis mindegy. Úgyhogy igen, ezt fogom használni. Amúgy csak a türelmeseknek ajánlom, mert az van, hogy felkened, akkor megszerdődten a megzselés, konkrét ilyen mozgatható zselés lesz, és utána megint normálisan megszereted. Szóval ezt akinek nagyon ráérez, annak ajánlom, nem úgy, hogy akkor így körmös vagy, és akkor így felkened, mert szerintem a vendég vissza fog jönni, hogy úristen van meg. Hát nekem ez itt zselés.